Milyen aggodalmaitok, milyen félelmeitek vannak, amikor magatokban, egyrészt beszélgettek-e az aggodalmaitokról? Az engem például nagyon meglepett, és ebből is látszik, hogy mennyire buborékban élünk, hogy milyen sokan járnak például pszichológushoz, meg pszichiáterhez. Tehát, és már nagyon fiatalon, tehát 10 pár évesen is akár. De az, hogy a 15-25-ösök azt mondták, hogy a 15-25-ösöket érzik maguktól a legtávolabbinak, az meglepett. Igazából senkinek nincs sok ideje, tehát mindig azt mondjuk, hogy nincs időnk semmire. Hát kicsit itt is kéne egy kis önismeretet szerezni, meg egy kis önkritikát gyakorolni. Nagy szeretettel köszöntök mindenkit, Bedő Imre vagyok, és ez itt a Tisztító Tűz podcast, ahol igazságot keresünk, és az igazsághoz erőt merítünk. Mindezt azért tesszük, hogy a cselekvést valami jó alapról tudjuk indítani, és tegyük állandóan, mert a cselekvés az, ami meg fogja változtatni a körülöttünk levő világot. Tehát nem csak elméletben akarunk beszélgetni, hanem mindazt, amit itt felfedezünk, azokat amiről leégetjük a salakot, és azok a valódi dolgok, azokat szeretném, hogyha beépítenénk az életünkbe, és a lépéseinknek lenne a része. Ismét nagy szeretettel köszöntöm Ókovács Benedeket, mert a generációk közötti párbeszédnek egyfajta sorozatát indítottuk el, és neki az a szakértelme, hogy ő fiatal, és a fiatalokkal beszélgetünk arról, hogy ők hogyan látják saját magukat, a saját perspektívájuk mi, és a generációs kitekintéseik is érdekelnek, hogy másokat hogyan látnak. Szervusz, örülök ismét, hogy Szia! itt az előző vagyunk. beszélgetés óta sem lettem fiatalabb. Nem, de mindannyian így vagyunk ezzel. Csináltunk egy felmérés korábban, ezt a múltkor elfelejtettem elmondani, és az volt az érdekessége, 8000 férfi, ez egy férfi kutatás volt, válaszolt rá, de ezelőtt majdnem 10 évvel, és megkérdeztük az egyik kérdésben, hogy melyik generáció érzi magától melyik generációt érzi legtávolabbinak önmagától. És az, hogy a 65 fölöttiek azt mondták, hogy a 15-25-ösöket érzik maguktól a legtávolabbinak, az magától értetődő. Igen. De az, hogy a 15-25-ösök azt mondták, hogy a 15-25-ösöket érzik maguktól a legtávolabbinak, az meglepett. És elemző közgazdászként az a megfejtése ennek, hogy azok a 15-25-ösök, akik a férfiak klubja értékrendjére élesek, akik követnek, akiket elértünk ezzel a felméréssel, akik olyan családokból származnak, ők maguk is úgy érzik, hogy ők eltérnek a generációjuk nagyobbik részétől, és ők maguk is ugye aggodalommal tekintettek oda, hiszen együtt fognak felnőni, és egy generáció felnőtt lesznek majd előbb-utóbb, és ővelük együtt kell menetelni. Ez csak érdekességképpen mondtam, hogy ez akkor meglepett, és azért kellett egy néhány percig gondolkodni kellett, hogy mi ennek a megfejtése, de valószínűleg ez. A kérdés, amit most körbejárnék veled, milyen aggodalmaitok, milyen félelmeitek vannak, amikor magatokban, egyrészt beszélgettek-e az aggodalmaitokról, félelmeitekről, és most megint el kell vonatkoztassunk attól, hogy te valószínűleg egy olyan típus vagy a verbalitásod miatt, a baráti köröd miatt, lehet, hogy hasonló családoknak a hasonló gyerekei, és a többiekről is beszéljünk, hogy vajon mint jelenség. Tehát van-e szó arról, vagy egy ilyen hurrá optimizmus, vagy beásott félelmek vannak, amiről nincs szó, vagy egyáltalán lássunk mi ebben jobban. Ti most hogy álltok? Ez egy nagyon, megint egy széles téma, megkérdés. Igen, és akkor a korábbihoz megszokottan, hogy itt is az egyéni tapasztalatok azok eltérnek. Tehát valóban abban lehetséges, hogy igazad van, hogy így a saját környezetemben, meg én talán személyiségemben is én inkább ilyen pozitív szellemiségű emberkének tartom magam. Tehát mindig inkább kihívásokra gondolok, és nem ilyen elveszett ügyekre. Ezért is mondtam még az előző alkalommal is, hogy ez a generáció temetés, ez nem feltétlenül az én tisztem. Vannak egyébként, szoktam látni ilyen adásokat is
nem itt, hanem máshol. Idősebbektől vagy fiataloktól? Inkább idősebbektől, és nyilván ezt meg tudom érteni. Sőt, lehetséges, hogy sokszor inkább még naív is vagyok, mert nagyon érdekes tapasztalatokat szereztem az elmúlt években, amik felülírtak pár korábbi gondolatot a részemről. Úgyhogy amit a személyes részről el tudok mondani, az az, hogy annyira nem nagyon szorongunk. Nyilván vannak természetesen olyan kérdések, amik elérnek mindenkit, minden generációt elérnek, tehát az ilyen globális kihívások, az abszolút szerintem leszivárog a mi szintünkre is, egyéni szintünkre is. Viszont általánosságban az engem például nagyon meglepett, és ebből is látszik, hogy mennyire buborékban élünk, hogy milyen sokan járnak például pszichológushoz, meg pszichiáterhez. Tehát, és már nagyon fiatalon, tehát 10 pár évesen is akár. És emögött biztosan van valami, mert az világos, hogy az orvostudománynak a fejlődésével nagyon sok mindent már ki tudunk mutatni nagyon hamar, és hogy ezeknek az arányai azok lehet, hogy korábban is ilyenek voltak, csak nem mutatták ki. Ennek is van egy ilyen eleme. Viszont az biztos, hogy bennünk, és megint csak a személyes részét tudom mondani, fel sem merült sosem ennek az igénye. Tehát ha gondunk volt, akkor azt megbeszéltük egymással, barátokkal, megbeszéltük a szüleinkkel, megbeszéltük akár az osztályfőnökünkkel, aki nálunk a piaristákhoz jártam Vácra, nekünk paposztályfőnökünk volt, és egyébként még pont a hivatáshoz tudtam volna kapcsolódni itt is, hogy mindig mondják a szerzetesekről, hogy hát milyen, hogy de sajnálom őket, hogy szerzetesek. De hát közben meg, aki egy szerzetesi hivatásnak tud élni, az egy milyen szép dolog. Én így sem tudnám ezt a sajnálkozást. Na, ez már vissza az előző témához. Tehát meg tudtuk beszélni, és igazán természetesen, tehát mondom ezt, nem azért nem pszichológussal beszéltünk, mert hogy mi nem olyanok vagyunk, akik oda járunk. Pont most pár napja voltam egy ilyen 2 napos pszichológiai továbbképzésen, amire el kellett menjek, úgyhogy nagyon, nagyon érdekes volt. De hogy erre nem volt igényünk, és nagyon sokan szerintem egyedül érzik magukat, és azért keresnek úgymond fizetett segítséget, szakértőt, akivel ezt meg tudják beszélni. Pedig szerintem olyan összetett kérdések csak nem merülhetnek fel, vagy akkor mi nagyon kilógtunk tényleg mindenhonnan, akkor lehet, hogy mi is a 15-24 éves generációt mondtuk volna, akitől a legjobban eltérünk, mert valószínűleg azonosak a problémáink fiatalon, és akkor a hátteret sem hordunk még magunkon, a vállunkon, meg akkor a tapasztalatot, ami akár egy életközepi válságnál az már ott talán van szerepe. Mik lehetnek a problémák, amikkel ők, tehát milyen sémák lehetnek, ami miatt segítségre szorulnak, és végül is jó, ha fizetett segítséget igénybe vesznek, persze, de valószínűleg akkor nincsen nekik ingyenes segítség, amit a család, akár a nagyszülők. Róla, itt megint ez a generációs eltávolodás jelentett, hogy vajon bíznak-e abban, hogy a szüleiktől, a tanáraiktól, tehát hogy a többi nemzedékkel való kapcsolódás vajon miért marad ki ebből, és miért egyből kerül tömeges szintre a pszichológus, a szakemberhez való menetel. Hogy ezek sokszor igazi betegségekkel kapcsolatosak lehetnek szerinted, vagy pedig a bizonytalanságokkal, aggodalmakkal, személyiségfejlesztési célúak lehetnek, vagy te hogy látod, mert azért vannak történetek, tudtok emberekről ezt-azt, név és cím nélkül, mégis igen, milyen sémák fedezhetőek fel? Hát talán amit tudnék mondani, az a önismeretnek a problémái, vagy problematikája. Tehát hogyha ilyen alapkérdésekben vannak bizonytalanságok, az nagyon jó volt ez, hogy említetted a bizonytalanságot. Szerintem a bizonytalanság az egy nagyon jó jellemzője lehet ennek a sok ilyen fiatalkori problémának. Ugye egyébként nagyon nagy az aránya az önkezűségnek is a fiatalok körében, tehát nagyon sokan feladják a küzdelmet, úgyhogy még az elején, tehát még bele se kezdtek, és úgy adják fel a küzdelmet. És erre tényleg azt tudom mondani, hogy annyira sok az impulzus, mindenki mond át B-t, C-t, és ebben az egészből leszűrődik egy hatalmas nagy zavarodottság, és hogyha valaki belekerül ebbe a mókuskerékbe, amit nem tudom, Instagramnak vagy TikToknak hívnak, mondjuk
11 évesen, 12 évesen, és ezzel már lehet, hogy sokat mondok, mert hát ugye hány olyan történetről hallunk, amikor sokkal fiatalabban, már akár egészen kisgyermekkorban is, hogy ne sírjon. Ehhez kapcsolódik, hogy most láttam egy olyan videót tegnap, hogy egy kisbabának a kezében ott van a telefon, teljesen nyugodt, elveszik tőle, és elkezd toporzékolni, és vissza is adják neki, hogy maradjon csöndben. Tehát akire ez így rászakad, nagyon fiatalon, azt megértem, hogy mint egy ilyen bokzsák, amit minden irányból ütnek, az a végén ott marad, hogy most nem is tudja, hogy melyik irányba lendüljön ki, mert annyi irányból ütötték már meg. Tehát ebben én szerintem van egy hasonlóság nagyon sok esetben biztosan, mert ez mindenkit elér. Tehát ez biztosan egy jó kiinduló pont, hogyha azt keressük, hogy mi az, ami bizonytalanságot tud okozni egy fiatalnál, aki nem, meg azért mégiscsak, hogyha még, de erről te tudsz nyilván többet beszélni, hogy fiatalon azért nagyon sokak ilyen igazán határozottan lépnek elő, hogy nekem céljaim vannak, lehet, hogy azok rosszak, de nagyon, nagyon bele tudja magát lovalni egy fiatal, hogy ő most ezt fogja csinálni, és akkor viszi előre az zászlót, nem tudom milyen nemes ügyekben. Szóval a célkeresés az megnehezül azáltal, hogy mint tényleg egy ilyen bowling pályán nagyon sokan gurítják a golyókat, és egyszerűen elfekszenek nagyon sokan. És egyébként meg tudom érteni abszolút, tehát akit ebbe beleengedtek a szülei, sajnos itt a szülői felelősség is nagyon ott van. Meg nyilván az is, hogy ugye amikor megjelenik egy új technológia, akkor a szülő azt honnan tudja, hogy hogyan kell hozzáállni. Hát ezt 2008-2010 környékén nem tudom, ki sejthette, hogy ez ide fog kifutni. Aki meg azt hitte, hogy jó szándékú, és a gyereke milyen menő lesz, mert megkapja a telefont, és akkor majd biztosan miatt a barátaival mennyivel jobban lesz, az lehet, hogy pont az ellenkezőt érte el. Tehát nem is azt mondanám, hogy a szülők itt különlegesen gonoszak voltak, vagy rosszak voltak a szándékaik, hanem ez sajnos azt kell mondjam, hogy sok szempontból így jött ki. És hát igen, ebből talán megtanulhatjuk azt, a tanulási folyamat része, az biztos. Hogy előbb nézzük meg. Igen. Hogy mostantól kezdve már nem bízhatunk semmibe, nem hihetjük el. Én sajnos ostorozom a tudósokat is, mert nagyon sok tudós anyagi érdekből az üzleti vállalkozásoknak a támogatására validálja ezeket, és azok, akik ezt vakon elhiszik, azok sajnos félre lettek vezetve. Tehát, hogy mennyire fontos szülőként minden ilyen validáló, álvalidációs folyamattól eltekintve saját maga elemezze, értelmezze és hozzon döntéseket, ami nagyon nehéz, de mégis ez lenne a dolgunk. De talán ezt most tanultuk meg, mert ezelőtt ilyen sebességű, ilyen gyorsaság, ilyen tömegben nem omlottak ránk ezek a dolgok, amit a múlt adásban mondtál, hogy már neked is vannak olyan technológiák, amik 2-3 év óta előjöttek, és már te is azt mondod, hogy kösz szépen. Hát igen, meg végül is ez egy nagyon jó funkciója lesz, meg lehet a családnak, hogy tényleg egy utolsó védvonal, egy újabb szűrő, ami lehet, hogy nem akad fenn valami, de hát mégis fent tud akadni rajta valami, és egyébként persze, hát, hogyha mondjuk a telefont a szülők megnézték volna, hogy az, amit lehet kezdeni, akkor nem is biztos, hogy megtalálták volna az igazi veszélyeket. Tehát, hogy nagyon sok dolog radar alatt van. Idő kell, meg tényleg olyan beható ismeret, amit valószínűleg csak azt tud, aki ebben él minden nap, és arra meg nem lehet képes egy szülő sem, hogy 2 életet éljen. A technológiák felhasználása szempontjából vannak az early adapterek, ugye, akik a korai felhasználók, akik imádják, jön egy új technológia, azonnal kijön egy új autó, azonnal kijön, imádják, és vannak a late adapterek, ugye, akik a késői felhasználók. És ez mondjuk egy alapszabályként tudom most a mi beszélgetésünk alapján magamnak is most fogalmazom meg, hogy a gyerek szempontjából nincs korai alkalmazás. Ameddig nem tudod, hogy mi van, nincsenek meg a tapasztalatai, addig te hiába vagy egy kütyűrajongó, nem adod azonnal oda a gyerekednek előbb, tehát muszáj késleltetned, ha már szülő vagy, pusztán felelősségből. Lehet, hogy te őrült kütyümániás vagy új technológia mániás vagy nem tudom, és rajongsz érte, de akkor is.
A gyerekedre nem szabadíthatod rá anélkül, hogy azt a próbaidőt le ne töltötte volna. Igen, meg más dolog, hogyha valaki a kütyükért rajong, tehát hogy ő tapogatni szereti, meg hát szerintem mindenki ismer ilyen, és van ilyen rokona ismerőse, aki nem tudom, ilyen apróságokkal szeret matatni, és gyűjti az új eszközöket, nem tudom, hifi rendszereket, hangrendszereket, lámpákat, bármi, mindenben van ez. De egyébként ez talán ide kapcsolódik, hogy vannak nyilván áldásosabb részei is ennek az egész napi nem tudom hány órás internet használatnak. Tehát nagyon sokan rendkívül képzetté válnak olyan dolgokban, amikhez korábban egyetem kellett. Ma ezt egy podcastben hallottam pár napja, hogy az országnak talán legfelkészültebb ilyen hadihajóval foglalkozó szakértője, meg haditechnikával, ő nem is egyetemen tanulta ezt, hanem egyszerűen annyit járt utána, hogy teljesen kiképezte magát. És ez egyébként egy nagyon jó dolog. Én attól félek, hogy nagyon sokan inkább belevesznek ebbe az általánosságba, hogy megkapja, amit az algoritmus legenerál. Időtöltés lesz belőle. És tölti az időt, veszíti az időt. Ezt a Pap Miklós mondta, hogy nincs sok időnk. Ezt ő más kontextusban mondta, ezt ő a lányoknak célozva mondta, hogy nem érnek rá várakozni bármeddig, de igazából senkinek nincs sok ideje. Tehát mindig azt mondjuk, hogy nincs időnk semmire. Hát kicsit itt is kéne egy kis önismeretet szerezni, meg egy kis önkritikát gyakorolni, és akkor fellehetnénk, hogy azért veszítünk mi időt rendesen, és nem tűnik soknak persze. És az örökre elment, és soha nem tér vissza. Visszatérnék még az aggodalmak kezeléséhez, és a pszichológusokhoz, illetve az önkezűséghez is, és a boxzsák. Tehát ez a rengeteg mindenféle impulzus, ami akár egymástól ellentétesen is váratlanul éri, egyedül éri ezeket a gyerekeket, egyedül vannak ebben. Még akkor is egyedül vannak, hogy többen érik hasonló, de egyiket sem éri ugyanaz, mert mindenkinek a buborékja más, mindenki más-más lát. Tehát nem tudják azt olyan nagyon egyeztetni sem, amit ők éreznek, hanem általánosan érzik magukat szétpofozva. Miért nem egyértelmű, hogy nekik van karnyújtásnyira segítségük? Valóban ezen érdemes gondolkodni, mert ugye azt látjuk, hogy most már egyáltalán nem az van, hogy a rossz családokban jelentkeznek problémák, tehát hogy egy rossz háttér, egy traumatizált gyerekkor, nem, csomószor nincs. Csomószor azt látjuk, hogy elképesztően jó adottságokkal, egy támogató családi háttérrel, legalábbis ami kívülről úgy néz ki, de mégis egy teljesen tévútra kerül valaki, és itt tényleg az érdekes, hogy mi az, ami ennyire eltávolítja a mi generációnkat, vagy ezt a nemzedéket sokszor a szülőktől, vagy legalábbis úgy tűnik, mintha távol lennétek. Pedig, és ez nyilván megint személyes, hogy én olyan szülőket ismerek így a saját barátaim, meg ismerőseim környezetében, akik tényleg mindenben segítenek, és akikhez mindig mertek is azért segítségért fordulni. Nyilván ilyen füllentések meg hülyeségek azok részei a dolognak, de hogy a fontos dolgokban igenis oda tudtak fordulni, és kaptak segítséget, olyan még sose volt, hogy ne kaptak volna. Ez valahol egy ilyen bizalmatlanság talán? Nem tudom, hogy mire a jó szó, mert az egy dolog, hogy különböznek a generációk, amiről ugye már beszéltünk, de ez önmagában szerintem még nem lenne elég arra, hogy egy fiatalt, akár egy tizenéves valakit ennyire eltávolítson a szüleitől. Miközben minden nap, nem tudom, az anyukája viszi a suliba, oviba, és látja, hogy mennyi mindent tesznek érte. Itt is a tudatosság talán, ami hiányzik, az a ráismerés az apró dolgokra, amik minden nap történnek, hogy anya 7-kor, vagy nem tudom, 6:30-kor fel kell, az nem csak azért van, mert ő feltétlen fel akarnak kelni, hanem mert el akar téged vinni az iskolába, mert jót akar neked, azt akarja, hogy tanuljál, meg az, hogy akkor utal, hogyha kell venni valamit a boltban. Tehát, hogy meg hogy érted, haragszik, ugye, ez is talán még benne van. Úgyhogy itt is az szerintem tényleg egy jó dolog, hogyha így rá lehet nézni kívülről a saját életedre,
Ezt nagyon kedvesen mondtad, hogy én erre talán képesebb vagyok, de itt egyébként ebben az van, hogy miután nekem is van egy kamerás vénám, ezért én mindig jeleneteket látok, és ezért ez olyan a perspektívád. Igen, ez kicsit beleégett valahogyan a gondolkodásomba, ezen néha meglepődök, hogy mint hogyha valami fura lennék, hogy mindig egy ilyen filmes kontextusba átrakom azt, ami történik, és akkor ezt megfilmesítem a fejemben néha. Ez most lehet, hogy félrevitte a témát, de mert ez egy technika, amit igen. A te generációd jobban megért, és talán nem kell annyit magyarázni, hogy hogyan történik az, amikor az ember a saját magát kell valamilyen módon elhelyezze, és a más emberek hozzám való viszonyát, és az önmagam önbecsülését, és hogy ez kívülről. Tehát ez egy jó analógia, nagyon-nagyon köszönöm, mert ez a filmes dolog, ez ugye mindenkinek jobban, hiszen mindenki a telefonjával tud fotózni, filmelni. Ami most még eszembe jut ugye ennek kapcsán, hogy, és ezt igazold vissza, hogy igazam lehet-e. Tehát ezen a csatornán nagyon sok szó esik arról, hogy felnőttként is az élet nem kényszerít már bennünket. Tehát régebben az életmód sok mindenre kényszerített, muszáj volt fát vágni, lovat befogni, megerősödni a munkákhoz, nem volt kecmec. Most már nincs ilyen, csak tudatos, mindent szándékosan, akarattal, a saját erőnkből kell, szándékosan, akarattal tudunk keveset enni, mert lenne mindenkinek lehetősége sokat enni. Szándékosan, akarattal kell mozognunk, mert lenne mindenkinek alkalma a nem mozgásra. Régebben ez föl sem merült, hogy ő kellett ezen gondolkozni, hogy mozognom kéne, mert gyalog jártak, kapáltak, kaszáltak, az olyan más volt. És most mindent így kell tudatosan, felnőttként is egész életedben csinálnod, mert ha nem az életmód, az lehetőséget ad a totális szétesésre, mert az AI, ugye, tehát a mesterséges intelligencia már a gondolkodásról is le fog szoktatni, és mindent helyetted megcsinálni. Az is egy mesterségesen fenntartott, edzeni kell, hogy gondolkodásképes maradjál, hihetetlen durva. De ezt elvárni 10 éves gyerekektől, mert amiről szó van az, hogy és ezt akarom, hogy igazold vissza, hogy vajon igazam lehet-e, mikor azt gondolom, hogy 6-8-10 éves gyerekek ezt a rengeteg impulzus kezdik kapni, ők lehet, hogy azért nem kérnek segítséget, mert ők nem tudják, hogy ez egy olyan helyzet, amivel segítséget kell kérni, ők azt hiszik, hogy ilyen az élet. És hogy ők lehet, hogy nem is gondolkodnak ezen, de ha gondolkodnának, akkor lehet, hogy az csapódna le mindenféle megbeszélés nélkül, hogy biztos a többieknek is, az előző nemzedékeknek ugyanilyen volt az élet. És azért maradnak magukra, mert nincsen meg ahonnan nincsen meg sem a tudatosság, a képesség, a szellemi idegrendszeri fejlettségük sem ahhoz, hogy ők egyáltalán rájöjjenek arra, hogy ez nem egy normális szituáció, ez egy olyan dolog, amit valakikkel meg kéne, mert akkor lehet, hogy oda nyúlnának. És ez önmagában a túl korán kapott boxzsák effektus, ami szellemi térben történik, és nem csak az, hogy téged mire bíztatnak, hanem az a sok minden, amit te elkezdesz gondolkodni, hogy nekem milyen rossz az életem, mert ő neki megint milyen jó, meg ő ezt kapta, ő azt kapta, már ebből is származik egy csomó probléma, akár megítéled a családodat, a szülődet, de nem szólsz semmit, mert azt hiszed, hogy magától értetődő, nem fordítod le, hogy ilyen az élet, hanem ez annyira magától értetődő, hogy fel sem merül, hogy segítséget kéne kérni. És hogy lehetséges ez is? Hogy nem a bizalmatlanság van? Később lehet abszolút, bizalmatlanság. Abszolút. Nem, nagyon jó szempontot hoztál be, meg még az is benne van, hogy nagyon sokszor a szülők meglátják, hogy itt valami nem oké, és próbálnak közeledni, és lepattannak. Tehát, hogy meg nagyszülők. És sokszor még ez is nehezíti, hogy nem elég csak, hogy felismerni ezt a problémát, hanem hogyha ez nem tudatosul egyáltalán a másik félben, ugye a kommunikációhoz két fél kell, tehát hogy kell egy befogadás is, és nagyon sokszor ilyen lepattanásszerű effektus van, amit itt mondanék, hát igen, ez így eléggé rosszul néz ki, és egyébként egyetértek azokkal, amiket elmondtál, tehát itt, hogyha valaki ebbe nő bele, hogy ilyen az élet, akkor már egy teljesen vakvágányon kezdi. És akkor hogyan lehet tőle elvárni azt, hogy ő magától tudja, hogy ez így nem feltétlenül jó, meg hogy ettől ő nem lesz boldog. Hogyha ezt nem is, de abban segíthet, hogy ezt nem is lehet elkerülni, akkor talán az segíthet csak, hogyha vannak példaképek a gyerekkorban.
nem kellene szülőnek lennie feltétlenül, és ez nem feltétlenül lenézés a szülőre, de hogyha valóban úgy van, hogy a szülők, ahogyan azt mondtad, valahogyan távolabbra kerültek a gyerekektől sokszor, akkor nagyon jó lehetőség van abban, nem tudom, egy edzőben, egy tanárban megtalálni azt a példaképet, akire hasonlítani szeretne a gyerek. Tehát, hogy ez a hasonlítás végül is ez szükséges, nagyon, nagyon kellenek ezek a példaképek. Hogyha példaképeket lehet találni, akár iskolában, akár más közegben, szerintem ez is nagyon jó például a sport, mert hogy ki lehet próbálni sokféle sportot, nem az a lényeg, hogy valaki profi szinten űzze, hanem hogy a sportolásnak a tudata meglegyen az, hogy kényszerítem magamat valamire, ami akkor rossz, de tudom, hogy ez nekem mégiscsak jó, hogy ez a felfogás ez meglegyen bármikor a sportolás folyamata során, és azután már talán másodlagos, hogy akkor most ezek után egy profi sportoló lesz valakiből, vagy hogy mennyire lesz tökéletes a teste, mert ugye ez a tökéletességhajszolás, ez is még egy jellemzője talán ennek a 21. századnak, hogy mindenki Instagram modell akar lenni, és ez mind a két nemet érinti egyébként. Úgyhogy a példaképek szerintem azok, amik sokat tudnak segíteni, mert a példaképnek főleg talán nagyon fiatalon azokat a tulajdonságait veszi észre az ember leginkább, amire tényleg hasonlítani szeretne, és amire kész hasonlítani rá. Tehát, hogy én nekem is voltak olyan tanáraim, akiknek egyes tulajdonságait, azokat valamilyen módon eleinte viccesen, mert akkor közvetlenül beépítettem, és akkor az nem illett még, a puzzle darabok még nem álltak össze, de valamilyen módon szépen lassan megszelidülnek, és akkor az igazi mélysége annak a példaképi vonásnak az valahogyan a személyiség részévé válik hosszú távon. Tehát, hogyha ilyenek vannak, akkor az biztosan egy támpont, meg egy reménysugár is akár, hogy itt járnak előttem emberek, nekik is voltak problémáik, ő belőlük is lett valami, belőle lett egy tanár, aztán most tőle tanulok, tőle félek, úgyhogy adott esetben a félelem is egy nagyon jó ilyen benevelő eszköz lehet. Ezzel most nem arra akarom kivinni hogyha az egy következetességből származik. Így van, és hogyha mellítású tisztelet is, tehát hogy nem szégyenem félni egy tanártól, szerintem az egy nagyon jó dolog, hogyha a tanár az órán az képes arra, hogy ezt a EU stressz állapotot, ami ugye a sportolók is mindig mondják, hogy az ideális stressz szint, amikor stressz az van, de a stressz az inspirálóan hat rád, hogy ezt elérje, és az órán kívül ott az már más kérdés, ott már lehet komolytalanabb módon is nevelni, meg alakítani a gyerekeket, de közben meg ez is egy fontos eleme, a kettő az szükséges. Most a mi nemzedékünk számára azt a következtetést tudom levonni ebből a mai beszélgetésünkből, hogy gyerekek környezetében lenni akár szülőként, akár pedagógusként, edzőként, táborvezetőként, de akár a plázába, a mozgó lépcsőn úgy felmenni, hogy mögöttünk, előttünk gyerekek vannak, az egy nagy felelősség. Elképesztő nagy. És egyébként ez nem kell szülőnek lenni már. Ehhez, hogyha már egy kicsivel idősebb vagy, már azzal is tudsz benyomást gyakorolni. Egyszer most a nyáron voltunk Regensburgban, és bementünk ez egyik katedrálisba, és benne egy kis német csoport volt bent, kisgyerekek, és az egyikükön rajta volt a sapka, egyik fiún, és akkor a fiú is valahogyan szemkontaktust találtunk, és akkor annyit csináltam, így a fejemre mutattam, hogy a sapkát. Ő levette, és utána már így láttam, hogy ő most büszke magára, hogy ő most ezzel valamit tanult. És egyébként olyan jó ezekkel is találkozni, hogy valahol igazából egymást neveljük így társadalmilag, és ezzel is fontos lenne élnünk, hogy ez minden egyes találkozás, hát ahányszor metrón, mindenhol utazunk, ezek apró kis lehetőségek. Ezzel persze nem azt mondom, hogy ilyen Karenekké kell változni, akik mindenbe beleszólnak, és akkor egymás értét elviselhetetlenebbé teszik, hanem az, hogy ilyen apróságokkal és talán szeretettel, de mégis figyelni egymásra. Ez is talán kiveszőben van. Igen, és nagyon örülök, mert te mintha ugyanarról beszélünk, amiről én is mindig beszélek, hogy ez egy öröm. Tehát ez nem egy fáradtság, nem az, hogy az ember úgy viselkedik, olyan tartással van, olyan példát mutat, hogy ez nem egy ilyen végtelen, szörnyű, nem tudom milyen kínszenvedés, hanem
örömmel teszem, és örömmel látom, hogy fejlődik előttem a világ, tehát és hogy ez az életmóddá tud válni, akkor nem egy különleges erőfeszítés, viszont az önbecsülésemnek, az önbizalmamnak, a mások tiszteletének, és ez végső soron a jól élt életnek egy ilyen belső és külső visszaigazolása. Ez a harmóniához hozzá tartozik. Meg egyébként még az a másik fele, hogy amikor azt megélni, amikor minket nevelnek egy kicsit. Tehát annak is van egy szépsége, tehát hogy ott valóban az első megélés az lehet egy kicsit kínos. Hogy ilyen például egyébként egy edzőtermi környezet, edzőtermi közeg, ahol hogyha egy új gépet próbálsz ki, akkor biztosan van nálad ahol sokkal jobban értő ember, aki lehet, hogy csak néz téged, és nem fog oda menni, hogy szóljon, de sokszor egyébként szól, és ad tanácsot, hogy ezt nem így, ezt máshogy csináljuk. És akkor erre reagálhatsz úgy, hogy bezárkózol, és akkor azt mondod, hogy nem, ezt tudom, hogy ezt hogy kell. Vagy pedig azt, hogy basszus, nézd meg ezt az embert, hány éve járhat már ide, mennyivel izmosabb, és akkor abból is tudsz tanulni, hogy jó, ő azért csak tudja, csak a tapasztalat beszél belőle, úgyhogy ilyeneket megélni is nagyon jó, mert ugye nem csak az van, hogy mindig mi neveljük a többieket, meg mi már készen lennénk. Önmagadtól is bejárhatod az utat, de mástól tanulni az gyorsító pálya. És minden, ha gyorsabban akarsz menni, akkor másoktól kell kérdezni, tanulni, érdemes kérdezni, tanulni, elfogadni. Nem kell mindent nyakló nélkül, de megfigyeled, átszűröd magadon, és azt mondod, hogy kösz, mert ezzel gyorsítottam. Egyedül is be lehet járni, hogy nekem ne szóljon bele senki, csak lehet, hogy 6-szor annyi idő, sok-sok szívás, sok-sok bukás. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy meg tudtuk ezt is érinteni. Minden ilyen műsor egy kis falat, valami ilyen inspiráció talán mások számára is, úgyhogy köszönöm szépen mindazt, amit kibontottál, és még folytatjuk ezt, mert nagyon sok mindent érdemes átbeszélni. Úgyhogy köszönöm a nézőknek is, ez tisztító tűz, mindig van magja, mindig van valami velős dolog, remélem, hogy sok mindent visz magával minden nemzedék, hiszen minden nemzedék nézi, úgyhogy aki nem iratkozott volna föl még, az talán megteheti, megnyomja a kis csengőt, hogy az új videókról kapjon értesítést. És a komment és a like az algoritmus nagyon szereti, tehát akkor többeknek mutatja meg. Ezt csak azért mondom el, hogy ezzel is segíteni lehet bennünket. Örülök, hogy együtt voltunk, és köszönöm szépen még egyszer neked, és hajrá együtt. Jövünk vissza, majd még lesz a Benedek.